Itt valójában csak arról van szó, hogy ha a Magyar Nemzeti Bank ilyenkor figyelmeztet, akkor csak arrébb tolja egyel a felelősséget, méghozzá azokra, akik esetleg betettek pénzt a broker cégekhez, vagy azokra, akik felvesznek esetleg változó kamatozású hitelt, hiszen ő megtette a tájékoztatási kötelezettségét. Nem, neki intézkednie kellene, ellenőrizni kellene, a szerződéseknek a módosítására kellene neki tenni javaslatot, vagy éppen jogszabálymódosításra kellene neki tenni javaslatot. Ez lenne a Magyar Nemzeti Banknak a feladata. El tudom képzelni, hogy ez probléma, csak ennek nem az a megoldás, hogy kiadnak róla egy közleményt, hogy lesz egy probléma. Ebben hiszen akkor a Magyar Nemzeti Bank nem azt a szerepet tölti be, ami az ő feladata, hogy őrként áll a magyar emberek, illetve a magyar köztársaság és a költségvetés és a monetáris politika fölött, hanem hát néha kiad egy közleményt. Nagyon, nagyon komoly veszélynek látjuk azt, akinek jelenleg változó kamatozású forint kölcsöne van, mivel az a kedvező helyzet, ami jelenleg van, az feltehetőleg nem lehet hosszú távon fenntartható, illetve azt is úgy látjuk mi, hogy a jelenlegi helyzet az egy kicsikét torz helyzet. Ha csak arra gondolunk, hogy jelenleg szinte a THM az nem éri el az inflációnak az értékét, aki mondjuk egy változó kamatozású kölcsön, lakáskölcsön most felvesz, ami nem azt jelenti, hogy normális viszonyokban vannak egymással az infláció és a kamatszintek. Tehát úgy látjuk, hogy ez egy komolyan várható az, hogy jelentősen éveken belül fognak változni, emelkedni a kamatok. Félig kész van egy olyan számítási metódus, amit a saját honlapunkra fel fogunk tenni. Hasonlóképpen, mint hogy a bankok csinálnak egy stressztesztet, minden egyes adós, akinek van változó kamatozású, azzal a metódussal, amit a héten fel fogunk tenni a honlapunkra, ki fogja tudni számolni a saját adatai alapján, hogyha bekövetkezik egy 3 vagy 4%-os ár kamat emelkedés, akkor az ő esetében milyen törlesztő részletemelkedés fog jelenteni. Tehát mindenki a saját életére ezt ki tudja majd számolni, és mindenkinek azt javasoljuk, hogyha ezt a számítást elvégezte, akkor tartalékoljon hónapról hónapra valamekkora összeget, hogyha bekövetkezik ez a kamatemelkedés, akkor ne kerüljön végrehajtásra. A végrehajtás rendkívül drága egy mulatság, tehát a végrehajtók, amiket felszámolnak költséget, azt kölcsönszerzőseként több millió forint, plusz még ugye a banki követelésen, tehát mindenféleképpen célszerű egy végrehajtást elkerülni. A forint kölcsönökkel kapcsolatban nem fognak tudni szerintem a bíróságra elmenni az adósok, és kimondatni a szerzősnek az érvénytelenségét, vagy a semmiségét, vagy a létre nem jöttét, mert egyszerűen ezeket a szerzőseket, amiket az elmúlt évben kötöttek, ezek már felhasználva a korábbi éveknek a tapasztalatát, mert úgy lettek megírva a bankok által, hogy nincsenek benne támasztási felületek. Tehát nincs más lehetőség, akinek van változó kamatozása, mint hogy felkészül rá, tisztában legyen azzal, hogy neki az ő saját családjának ez mit fog jelenteni, és tartalékol rá. Ha emelkedni fognak a kamatok, akkor valószínűleg azzal fog járni, hogy valami recesszió vagy gazdasági visszaesés fog bekövetkezni a világgazdaságban, illetve a magyar gazdaságban is, ami azzal fog járni, hogy egyeseknek mondjuk nem növekedni fog az inflációval esetleg a jövedelme, hanem mondjuk csökkenni fog, mert kevesebb túlóra lesz, vagy részmunkaidő lesz, vagy éppenséggel elbocsátások lesznek. Mindenféleképpen szükséges az, hogy az emberek végig gondolják és tartalékoljanak.